Itt vagyunk Kanadában. A meseüzőben. Ezen a területen a 60-as években egy túrázó csoport elkeveredett, eltévedtek, és 8000 szarvas fetafosta őket. A szarvas populáció nagyon nagy. Vigyáznunk kell, hogy felútéleljenek minket. Itt van egy ilyen csapdaszerűség. Ezt elviszem magammal. Ez még jó lehet az alváshoz, mikor készítsük a búvóhelyet. Húzzad be! Faszom, nem jön. Próbáljuk meg ezt az alsót. Oké. Húzzuk. Ez könnyen jön. Gyere, Ber, kihúztam. Ezen a területen csak semmit sem hoztam. Semmit. Nagyon az. Lábnyom! Ez egy lábnyom! Egy vaddisznó lábnyom! Ez nem adja magát, úgy látom! Valami visszahúzza! Biztos van egy fát! Hagyjuk itt! Hagyjuk itt! Nézd már! Ezek ehető kukorica növények! Igen! Szedjünk egy kilót! Szedjünk egy kicsit! Razuljunk! Olyan ez ide, mint az éget gumina. Itt egy óriás bogár, nézd! Nézd, hogy mozog! Figyeld, hogy megy! Figyeld! Ezt el kell kapjunk! Figyeld, erről harap! Várj! Ne harapjuk a fejét, akkor jó lesz! Megvan! Felezzük el! Közben! Ez nagyon finom! Olyan, mint a csirke! Na nézzünk rohadva! Hamarosan besötétedik, búvóhelyet kéne keresni! Ez még jól lehet gyújtóknak! Éjszaka vadászik! Tudni kell a fekete medve, ami ezen a környéken 10 ember halálát okozta ebben az évben. Szedjünk gyújtós testére! Jó. Nézd, az egy jó az a pálma levele. Nagyon jól ég. Egy perc alatt meggyújtod. Meg van jó ez. Még jó lesz valamire. Nézd, ott van egy búvóhely, de én is tudunk valamit. Menjünk oda. Menjünk. Nézzék, valaki egy fantázívott tárra. Itt a túrázó csoport, akik elholtak. Nézd, Dani, ez jó lesz gyújtósnak, ezt is vigyük. Ez kiválóan ég. Száraz, és süskés anyagból készül. Ez a túlyafa. Az itteni túljafák nagyon jó ég. Ilyet vittem haza az asszonynak, nagyon szép, megerett. Sokat túrázott a gyerekeimnek. Én is. De ilyen zöldterületre sose vinnék nem. Valában építünk ide valamit. Nézzünk, miből élünk. Vigyázzunk, nehogy legyen itt valami állat. Van a ház, el fogunk aludni. Elég otthonos lesz. Anyád, de ideg. Jó idő. Jó hőmérséklet. Azért szigeteltünk Szalmában, mert ez éjjel melegen tart. És itt a prérin 100 km/h szél is lehet. És mi lesz 40 fok. Reméljük most nem lesz annyi felomlala. Elég otthonos lett. És ez a szalma jól megtalál. Jó, takarolnak is. Aludjunk egy kicsit. Aludjunk. Nem tudok aludni. Nagyon hideg volt. -30 fok, ha jól legalább tudom. És nem véd túl sokat ez a izé.
Reméljük, Szél lazán átfúr rajta. Tehát most valami hangokat hallok. Egy medve. Vagy egy préri farka. Csak hol van? Hol az az ajtó, amit... A szél feltámad. Vihar lesz. Jó van, aludjunk! Én megcsinálom az ajtót! Megpróbálunk aludni. Fúj. Na végre! Reggel lett és kisütött a nap. Csinálunk egy kis reggeli torrát, én anélkül nem indulok. Na induljunk neki! Merre fele megyünk? Fel kell napnunk. Menjünk erre, keressünk valami munkát. Keressünk ennél. Itt van valami fotóklub. Fájább is van. Ezek sokan vannak. Én megnézem a másik felé. Gyere velem. Itt egy pulcsi, nem tudom ki. Itt van! Itt egy óriási mély lyuk. Hopp! Mi van? Valami van ebben. Kurva. Szerintem egy bont. Oszorgást hallok. Jobb felindulunk. A büdös bont, akkor megjárjuk. Ezekben a Ennek a kislányban. mérges még. Vipera. Nézd, micsoda viperajuk. Anakonda! Nem ajánlatos ilyenkor oda menni. Másszál be. Szerintem nincs itt semmi. Jó, menjünk tovább. Fel kell mászunk a hegyre. Ami nem lesz. Nem maradok itt sokáig az anakondánál. Egy ciprofiző. Gyere be! Hol vagy? Én már feljöttem. Tudom! Nézd, micsoda szakadék! Egész az úti! Na, én felmászok, körülnézek, jó? A futóhomok. Ennyi, akárki. Ez itt tiszta medve szar! Úgy látom, medvényt tanyázni. Én is. Jobb lesz, ha elindulunk valamerre. Süllyed! Süllyed! Futóhomok. Itt a tundrán Nagyon rossz idő van. Most remélem nem fog fújni 100 km/h szél. Én is. Mert akkor elvisz minket. Várjál csak! Ne nézzek! Ez 25 000 méter. Ez nagyon mély! Ez 2 méternél mélyebb! Kb. 5. Kb. 22 méter! Te mit satszolsz? Le kell másznunk. Én is azt mondom! A csúszázó módszert használom. Ezt a haditengerészetnél tanultam. A katonákat kitették, és le kell csúszázniuk. Ezen a sziklárion. Gyorsan, Dani, mert felszállod a fél! Merre induljunk? Menjünk a sivatag. Gyerünk! 60 fok is előfordul. Nézd! Ez egy ehető virágfajta! Tényleg. Nézzük, finom borokták mászkálnak benne! Nézzék meg! Ott vannak benne sok bogár. Na, induljunk el! Nézd! Civilizáció! Menjünk. Menjünk! A viszontlátásra menjünk, uram!